Mikor megtudtuk, hogy a Gyuri 70 éves lesz, a Marcival leültünk valami kocsmába, és erről beszélgettünk, hogy mit lehetne csinálni a Gyuri szülinapjára. Azt is megtudtuk, hogy ez június 17-én lesz. És akkor gondoltuk persze, hogy valami mélyártos fölhívás kell, meg ezt a Julival is beszéltük, hogy ezt végül is tudja állni, hogy kipostázzuk. És akkor, hogy beszélgettünk, még az volt az eredeti koncepció, amit a Marci kitalált, hogy csak olyanoknak küldjük el a meghívót, nem először is, hogy az legyen a Mélárt felhívás, hogy kicsoda valójában Galántai György, hogy most ne annyira az Artpoolról szóljon ez a projekt, amennyiben ezt meg lehet csinálni, mert azért eléggé összefonódott a Gyuri meg az Artpool így elmúlt 70 évben. És szóval az volt az eredeti felhívás, hogy kicsoda valójában Galántai György, és az volt a másodlagos ötletehez, szintén a Marcitól származott, hogy ezt azoknak küldjük el ezt a felhívást, akik tényleg a barátai, akik tényleg ismerik. Na most ehhez képest, ahogy a Juli legyártotta nekünk a címlistát, ennek valószínűleg a százszoros a mennyiségű címre ment ki az a felhívás, amit mi ilyen kisebb körbe terveztünk. És akkor csináltunk egy szórólapot erre. Na, így nézett ki a prototípusa a borítékoknak, amit kiküldtünk. Ez az Erdély Miklós pecsétje angol nyelven, legjobb barátomnak. Gondoltuk, hogy ez a projekt, ez jó lesz, hogy itt debutáljon az angol nyelvű pecsét, verzió. És akkor ebben benne van felhívás. Galántai 70, ez a még korábban, kb. 60-as években, vagy a 70-es években a Galántainak volt az ego problémára reflektáló arckép munkái, ugye, hogy próbálta saját magát megragadni, meg az ego problémát, így a saját arcfotóját szitázta egybe ezen a munkán, ezt a neten találtuk, onnan töltöttük le. És akkor egy ilyen szöveget sikerült kitalálnunk a hátlapra. Az a baj, hogy remeg a kezem. Szervezetünk folyamatosan újraépíti önmagát, mint egy 7 év alatt az összes sejt kicserélődik. Galántai sejtjei élete során már 10-szer kicserélődtek. Kicsoda valójában Galántai György. Beszéltem az elején veled, meg a Tamással, külön-külön. És akkor valahogy, ahogy a Tamással beszéltünk, akkor valahogy pont szóba jött ez a sztori, hogy valami újságcikke. Tehát egy már többszörösen jött vissza ez az info, hogy 7 évente kicserélődnek a sejtek. És akkor, hogy 7-70, akkor 10-szer, ennyi. Kasszás Tamás Jókalent. Micsoda? Egy szép kis képeslapt Albrecht Dürertől, Stuttgartból. Birger Jess, Németországból. All the best, Györgyi. Jürgen O. Olbrich, szintén Németországból. Elég aktuális. Igen. Barcelonában ki lesz állítva ez a sorozat, és az van odaírva, hogy
Some of my teachers in communication art